Na, sziasztok srácok! A mai nap megint egy hihetetlenül izgalmas videót hoztam el nektek. Több mint 40 darab Secret Lucky blokkot fogunk kinyitni. Igen srácok, jól hallottátok, több mint 40 darabot fogunk kinyitni. Az első bázisomban, ahogy láthatjátok, inkább csak ilyen sima kis normálok vannak, semmiféle trade, semmiféle mutációk, szóval ezek tényleg a sima alapok. Viszont nézzétek meg a második bázisomat, itt aztán tényleg vannak cyberek, vannak jó trétesek, vannak mindenfélék, szóval tényleg ezek lesznek itt az igazán izgalmasak, úgyhogy gyertek, maradjatok velem és nézzük meg, hogy mit is fogunk megkapni ebből több mint 40 darab Secret Lucky blokkból. De még mielőtt ezt megtennénk, egy hatalmas W-t szeretnék nyomni minden kedves nézőmnek, itt van, nézzétek, annyian segítettek, hogy létrejön ez a videó, nagyon sokan felajánlották a Secret Lucky blokkjukat, úgyhogy tényleg hatalmas W nekik, nagyon-nagyon szépen köszönöm srácok, ti vagytok tényleg a legjobb közösség, úgyhogy akkor nézzük meg, hogy mit is sikerül. Na, gyerünk srácok, szurkoljatok akkor, gyerünk, aura, nézzük akkor mit kapunk az első 5-ből. Na, srácok, egyelőre, igen, egy pot hotspot, na, gyerünk, nem is rossz, gyerünk, és nézzük a többit, hát, tortugini, és hát, igen, még egy tortugini, nem lepődtünk meg, de srácok, azért kaptunk legalább egy pot hotspotot, hát az nem mondom, hogy jó, de legalább nem tortugini, tényleg, mert ez a tortugini, ez gondolom nektek is már az agyatokra megy, mert tényleg konkrétan folyamatosan tortuginik jönnek ebből a Secret Lucky blokkból. Jó, természetesen ugye arra van a legnagyobb esély is, de akkor is, na, ott van még egy pot hotspot srácok, nézzük akkor a többit, gyerünk, valami iszokszekólát, vagy valami jót akarunk látni, na, gyerünk, az utolsó, és nem. Teljesen ugyanaz a sor, srácok, ugyanazt kaptuk meg, mint a 10-ből, 2 pot hotspot és összesen 8 darab tortugini. Hát azért ez nem a legjobb, de nem baj, menjünk tovább, nézzük meg, talán ezek szerencsésebbek lesznek. Itt is vagyunk, akkor nézzük, gyerünk srácok, gyerünk, nézzük mit kapunk a harmadik 5-ös darabból, na a pot hotspot, ezt szeret kijönni srácok, úgy látszik, azt már harmadszor kapjuk meg, de valami jobb kellene, valami kicsit azért jobb kellene ennél, na gyerünk, és nem, és tényleg teljesen ugyanaz a sor. Amíg én itt nyitogatok srácok, ti addig írjátok le kommentbe, hogy szerintetek mi lesz a legjobb, amit meg fogunk kapni ebből a több mint 40 darab Lucky blokkból, és a legjobb dolog, amit ki fogok nyitni belőlük, azt a kommentelők között ki fogom sorsolni, úgyhogy érdemes dobni egy kommentet. Nézzük is srácok, én addig nyomatom tovább. Gyerünk, nézzük a következő 3-at. Mit kapunk belőle? Gyerünk, megint egy pot hotspot. Már nem is tudom hányadik, a 4-et talán? Igen, a 4. pot hotspotot nyitjuk. Hát eddig csak pot hotspot és tortugini srácok. Hát nem baj, megyünk tovább, nézzük. Következő 4-est. Én srácok, ide bepozícionálok. És már jövök is a kisakkommal. Jó, gyerünk srácok, szurkoljatok, gyerünk, adjátok az aurát, gyerünk srácok, gyerünk. Ne, tortugini, csak tortugini folyamatosan, hát hihetetlen tényleg, hogy csak tortugini vagyunk képesek nyitni. Na jó, meg egy-két pot hotspotot, de hát az tényleg csak egy fél fokkal jobb. Hú srácok, hát eddig nem állunk túl jól, de nem baj, nézzük akkor az utolsó 5 darabot. Nézzük az utolsó 5 darabból mit fogunk megkapni. Már durrantjuk is, gyerünk srácok, aura farm, gyerünk, ne, tortugini, csak tortuginik, akarok egy Pegazust, vagy legalább egy Last Secret-et, gyerünk, Last Secret, gyere Pegazus, gyere, és nem hiszem el, mennyi tortugini guys, úristen, egy teljes bázisból, ezt nézzétek meg, úristen, de rosszul néz ki. Összesen nyitottunk ugye a 10, 18, 22, a 26 darabból, 27 darabból srácok, 27 darabból összesen nyitottunk 4 darab pot hotspotot, és
23 darab tortugini, srácok. 23 darab tortugini. Hát igen, az nem túl jó arányok, de nem baj, nézzük meg ezeket a jó kis tréteseket. Ezeket fogom inkább utoljára hagyni, úgyhogy menjünk inkább a felsőbe. Mert itt vannak ilyen sima normálisak. Jó, a legjobbakat meghagyjuk a végére, srácok, de úgy látom itt is ilyen goldok, meg diamondok, úgyhogy akkor ezt most így középen fogjuk kezdeni. Hát az valami szerencsét is behoz, hogy így nem sima normálban nyitjuk. Na gyerünk, srácok, akkor még egyszer Aura Farm, gyerünk. Akarok már tényleg egy Pegazust, vagy valami normálisat, nem csak a Pot Hotspotot, de ott a Pot Hotspot még egyszer. Pot Hotspot nagyon szeret minket. És még egy Pot Hotspot, nem hiszem el, még egyszer. Csak ezt bírjuk megkapni, srácok, úgy tűnik meg a tortuginit. Szomorú. És ezt akkor megfordulok, és ezt a 3 normálisat nyitjuk ki, és utána már akkor csak mutációsok maradnak. Reméljük igazából, most ha már ekkora szerencsétlenek voltunk, talán a mutációsokból majd akkor jókat fogunk kapni. Hát a remény hal meg utoljára, srácok. Pot Hotspot barátunk megint beficcen, és még egyszer. Na akkor már legyen az is az. Nem. Nem, pedig jó lett volna legalább így a 3 egymás mellett, azért jól nézett volna ki, srácok, de hát nem túl rossz aránnyal, de Pot Hotspotokat kapunk inkább csak sajnos. Na nézzük, akkor kezdjük az ilyen kicsit izgalmasabbakat, srácok. Én is már ezeket vártam nagyon, úgyhogy nézzük meg, hogy talán ezekből a goldokból vagy diamondokból kapunk-e valami normálisat. Na, kezdjük akkor. Itt a szélén a goldokkal, gyerünk Pegazus, gyere Pega, gyere. Olyan jól nézek ki goldba, még diamondba is, srácok, úgyhogy a diamond az még jobb lenne. Na, talán diamondba valami, de nem, csak tortuginik, egy Pot Hotspot diamondba és tortugini, úristen, szomorú nagyon, itt még azért maradt egy, azt még gyorsan kidurrantjuk, talán ebből valami, nem. Hát ez sad, ez nagyon sad, guys, ez nagyon sad. De nem baj, megmaradt az utolsó 10 darab legértékesebbek, ugye itt van ebbe Cyber, van olyan, ami vannak jó kis mutáció, vagy hát jó kis trétek vannak rajta. Ezen is néz a jó kis diszkós, vagy ezen az üstökös, azt hiszem, vagy hullócsillag, nem is tudom pontosan, hogy hívják. Azért lesznek érdekesek, srácok, talán ha ezekből nyitnánk valamit, akkor meg is bocsátanám azt, hogy eddig több mint 30-ból semmit se nyitottunk. Nem is tudom, melyik oldalon kezdjük ezen az oldalon. Na, nézzük akkor egy sima golddal. Gyerünk, mit nyitunk egy sima goldból. Ezt azért már kicsit így jobban de nem, és tortugini. Nem, nézzük a diamondot. Gyerünk, talán a diamondból valami normálisat. Nem, tortugini ebből is csak. Hát most már tényleg csak az olyanok maradtak, bár itt a másik oldalon még van egy sima gold, de most már mindegy, srácok, nem érdekel, nyitjuk a Cybert. Gyerünk Cyber, legalább ebből valami normálisat, az tényleg annyira jó lenne. Gyerünk Cyber, nem, egy Cyber tortugini, guys, no way. Hát ez nagyon szomorú. Na nem baj, gyerünk ezt a tréteset. Gyerünk Pegazus, gyerünk. Hát tényleg csak a Pot Hotspotot bírjuk kinyitni, úgy látszik, semmi más nem akar beadni nekünk a játék. Nézzük, ezen 3 trét van, glitch, rák és takó. Gyerünk, ott a de nem! És nézzétek meg, hány trétes ez a tortugini, úristen! Ebből nyitottunk volna valami jót, fú, mennyit termelt volna, guys! Hát szomorú, na az utolsó 5 darab, guys! Szurkoljatok egy kicsit, dobjatok egy lájkot, talán attól valami jót fogunk kinyitni, guys, dobjatok közben egy lájkot, létszik, talán attól hátra bejön a szerencsénk. Na gyerünk, nézzük az utolsó 5 darabot. Hullócsillagos, tortugini, oké, nyitjuk ezt a sima goldot. De nem, és tortugini, csak tortugini. Gyerünk, akkor ez a diszkótrétes gold, ebből valami jót, létszi, kérlek, létszi. De és Pot Hotspot.
Csak pot hotspot, guys. Csak pot hotspot. Már csak azért is jó lenne valami jót nyitni, mert akkor tudnék nektek valami jót sorsolni. De ne aggódjatok, srácok, mert hogyha nem, akkor mindenképp ki fogok valamit más sorsolni nektek. Mutatom majd, hogyha nem nyitunk semmi jót, akkor mit fogok sorsolni a kommentelők között. Nehogy azért mégis az legyen, hogy hiába kommenteltetek. Na, gyerünk a Cyber Pegasus, de nem. És a legutolsó jön, srácok, a leges legutolsó 3 tréttel, nézzük ebből kapunk-e valamit, nézzük, és nem. És csak Tortugini és pot hotspot, egyetlen iszokszekólát, és a spagetti toalettit, semmit nem nyitottunk, srácok. Több mint 40 darabból, ezt nézzétek meg. Több mint 40 darabból, ja nem, srácok, ott még van egy Diamond. Ott ficek egy Diamond, azt véletlenül kihagytuk. Na, ez lesz a szerencsés. Ez fogja beadni nekünk a ravaszt. Gyerünk, ez tuti, hogy nem véletlenül maradt itt ki. Ez hát, ha valami jó lesz, nézzük meg, srácok, hát ha. Gyerünk, legalább te, az utolsó darab, gyerünk. És Tortugini ugyanúgy, úristen. Hát ezért kár volt megmaradnia, nagyon szomorú látvány, srácok, ezt nézzétek meg. Tele a bázisok Tortuginivel és pot hotspotokkal. Hát ez nagyon szomorú. Hát igen, srácok, ugye nagyon-nagyon kevés esély van, ugye valami normálisat nyitni belőle, és látjátok, több mint 40 darabból csak pot hotspotot bírtunk kinyitni. Hát nagyon-nagyon szomorú, de nem baj, semmi gond, srácok, mutatom mindjárt nektek, hogy mit fogunk attól függetlenül a kommentelők között kisorsolni, mert nem fogom hagyni, hogy hát a rossz szerencsék befolyásolja azt, hogy ne tudjak valami jót kisorsolni. Na, srácok, hát ugye mondtam, hogy a kommentelők között ki fogom sorsolni a legjobb nyitásunkat, de hát mivel ugye a legjobb nyitásunk azt hiszem egy Disco trétes pot hotspot volt, ezért ne aggódjatok, nem hagyom, hogy ilyen rossz dolgot sorsoljunk. Ezt a 300 milliós garamát fogom kisorsolni a kommentelők között, úgyhogy írjátok le, hogy nektek eddig mi volt a legjobb nyitásotok, vagy csak hogy szerintetek mondjuk miből csináljak a legközelebbi videót. A lényeg, hogy hagyjatok itt egy kommentet, és abban be is kerültük a sorsolásba. A következő részben megtudjátok, hogy ki a szerencsés nyertes. Ezt a 300 milliós garamát fogom köztetek kisorsolni, úgyhogy tényleg érdemes dobni egy kommentet, srácok, és hát akkor még itt gyorsan lecsekkoljuk, hogy is áll amúgy a magyar toplista. Nézzük, jó, rendben, még elsők vagyunk, guys, úgyhogy W. Escobar the Rail, na, királyság. Amúgy, most ahogy látjátok, ugye egy kis Galaxy bázis van beállítva, mert ugye mióta megszereztem ezt a Galaxy Skibidit, valahogy így a Galaxy így jobban tetszik, meg ezzel jobban is néz ki, úgyhogy azért van amúgy ez beállítva. De na, akkor még egyszer köszönöm szépen, srácok, hogy itt voltatok, hát nem voltunk túl szerencsések, de hát több mint 40 Lucky blokkot kinyitottam, remélem azért élveztétek, srácok, úgyhogy dobjatok egy feliratkozást, tényleg nektek ez semmit nem jelent, nekem meg hatalmas segítség, úgyhogy nagyon-nagyon szépen megköszönöm, hogyha megteszitek, és hát találkozunk a legközelebbi videóban, addig is nagyon-nagyon szép napot nektek, jók lehetek, sziasztok!